Álomszép otthon? Velünk gyerekjáték. S+C Studio Kft. Szexárd. www.s+cstudio.hu. Kórház átalakítások? A minisztérium cáfol. Gyalogos gázolás. Ősszel még körültekintőbbnek kell lenni a zebrák környékén. Szakképzés. Egyre többen választják a szakmatanulást az érettségi mellé. Okos bútor. Különleges nyeremény érkezett a Szekszárdi gimnáziumba. A Tolnatáj Televízió híradóját látják. Köszöntöm Önöket! A szekszárdi, a bonyhádi és a dombóvári kórházat is átalakítanák egy minisztériumi munkaanyag szerint. Erről ír az egyik napi lap. A bonyhádi kórházat a cikk szerint szervezetileg Szekszárdra integrálnák, és a beavatkozások egy részét is ott végeznék. Ezzel együtt a Tolnai megyeszékhelyen pedig csökkentenék az ágyak számát. Állami fenntartású kórházban ez az első gép. Büszkén mutatta az országban akkor még egyedülálló új ultrahanggépet a Bonyhádi Kórház egyik munkatársa 2 éve. A műszer 14 millió forintból szerezték be. Ugyanabban az évben más fejlesztések is voltak itt, például új röntgen és betegágyak is kerültek az intézménybe. Egy napokban megjelent újságcikk viszont azt írja, hogy egy a birtokukba jutott minisztériumi előkészítő anyag most azt javasolja, hogy a Bonyhádi Kórházat integrálják a Szekszárdi megyeibe, az egynapos beavatkozásokat pedig végezzék is a jövőben Szekszárdon. A cikk szerint erre azért van szükség, mert a Tolnai megyeszékhelyen már most is súlyos orvoshiánnyal küzdenek több osztályon, ezért a fenntartó drasztikusan csökkenteni az ottani betegágyak számát is. A dombóvári kórházat is átalakítanák a munkaanyag szerint, az rehabilitációs intézmény lenne, vagyis nem végeznének műtéteket. Az átalakítással kapcsolatban megkerestük mindhárom Tolna megyei kórház vezetőit, de mindannyian azt mondták, ők nem tudnak arról, hogy ilyen terveken dolgoznának a minisztériumban. Az EMMI pedig közleményt adott ki, amiben azt írták, a kormány nem tárgyalt ilyen előterjesztést. Magyarország világelső a tüdőrák okozta halálozásban, és ennek főként a dohányzás áll a hátterében, mondta Kovács Gábor, az Országos Korányi Pulmonológiai Intézet főigazgatója szerda reggel az M1-en a Ne gyújts rá világnap alkalmából. Elmondta, a dohányosok főként idült hörgőszűkülettel és tüdőrákkal kerülnek kórházba. A szakember azt is kiemelte, az elektronikus cigaretták káros hatása ugyanúgy megjelenik a szervezetben, mint a hagyományos cigaretta esetében. Ezek a termékek nem segítenek a leszokásban, hiszen a nikotin tartalmuk révén fenntartják a függőséget. Ősszel egyre veszélyesebb lehet a gyalogos közlekedés, hiszen a telefonok mellett előkerülnek az esernyők, kapucnik is, amelyek a gyalogosok számára is holtteret képezhetnek. Éppen ezért érdemes minél körültekintőbben közlekedni, különösen a zebrákon, figyelmeztet a rendőrség. Tavaly több mint 2500 embert ütöttek el az utakon országszerte. Tolna megyében azonban az utóbbi években csökkent az ilyen jellegű balesetek száma a hatóság adatai szerint. Több zebránál sem állt meg ez az autós, pedig ott álltak a gyalogosok. Az egyik gyalogátkelő helynél el is ütött egy kislányt. A Borsod-Abaúj-Zemplén megyei rendőrfőkapitányság által közzétett felvételt az autó kamerája rögzítette Miskolcon. A gázolásban nem lett tragédia, de ez nem az autóson múlt, közölte a hatóság. Ez nem kirívó eset, szinte nem telik el úgy nap, hogy ne gázolnának el embereket zebrákon országszerte. Legutóbb, néhány nappal ezelőtt történt halálos gázolás Szászhalombattán. Az egyik autós továbbhajtott, egy másik csikorgó fékkel állt meg a zebrára lelépő gyalogosok előtt ennél a szekszárdi zebránál. A Tarcsai úton található gyalogátkelő helynél igen nehezen lehet észrevenni a gyalogosokat, ám több autós ennek ellenére sem hajtott lassabban, pedig a Kressz szerint, ha a gyalogos lelép a zebrára, az autósnak köteles megállnia. Ezért a járművezetőnek mindig úgy kell megközelítenie a gyalogátkelő helyeket, hogy biztonságosan meg tudjon állni. Viszont ez a gyakorlatban sokszor nem sikerül. A rendőrség adatai szerint Tolna megyében egyébként nem jellemző a zebrán történő gázolás, mondja Molnár Ernő. Összességében gyalogos elütéssel járó baleset, ahol személyi sérülés történt.
az 17%-kal van kevesebb az idei év eltelt időszakában, mint a tavalyi év hasonló időszakában. Egyébként ez számszerűen a tavalyi évben a már befejezett ügyeket tekintve 28 eset volt. A gyalogátkelő helyen nem annyira jellemző Tolna megyében a gyalogos elütés. A rendőrség tapasztalata szerint Tolna megyében inkább az a jellemző, hogy valamilyen akadály, például egy állóbusz vagy teherautó mögül kilépő gyalogosokat ütnek el az autósok, vagy lakott területen kívül láthatósági mellény nélkül közlekedő embereket gázolnak el az út mentén, mint az, hogy zebrán történjen hasonló eset. Tavaly országszerte több mint 2500 embert ütöttek el az utakon. Három részletben emeli a bírák és az ügyészek illetményét a kormány. Január 1-től a bírák átlagosan 32%-os, az ügyészek 21%-os illetmény emelésben részesülnek, majd 2021-ben és 2022-ben 12, illetve 13%-os emelésben, jelentette be Varga Judit igazságügyi miniszter. Az EU második legrosszabbul fizetett bírái a magyar bírók. Legutóbb 2004-ben volt átfogó illetményrendezés az igazságügyi területen. 2016-tól három ütemben kismértékben nőtt a bírák illetménye, az ügyészeknél pedig 2018-ban volt pótlékrendezés. Nem csak a bírák bére nő 2020-tól, hanem a bölcsődei dolgozóké is. Átlagosan 30%-kal keresnek majd többet 2021-ben, mint most. Novák Katalin az Emberi Erőforrások Minisztériumának család- és ifjúságügyért felelős államtitkára közölte, az emelés két lépésben történik majd meg. Végzettségtől és munkatapasztalattól függően 2021-re minimum bruttó 24 ezer, maximum bruttó 161 ezer forinttal nő majd a bölcsődei dolgozók fizetése. A frissen megjelent szakképzési törvény tovább növelheti a pályaválasztók körében a szakmát biztosító középiskolák számát. A pályaorientáció segítséget nyújthat a jó döntés meghozatalában. Dombóváron tartottak pályaorientációs fórumot a megyei foglalkoztatási paktumban résztvevő konzorcium tagjai. Ebben a dombóvári gazdasági társaságban csak olyan munkaerő dolgozik évek óta, akik itt töltötték szakmai gyakorlatukat. Jelenleg is 10-nél több különböző korosztályú fiatal tanulja az asztalosság fogásai. Gyugyi Tamás cégvezető azt mondja, az a tapasztalata, hogy mindig van utánpótlás a szakmában, és van kellő fiatal, aki úgy dönt, elsősorban a szakma megszerzése a legfontosabb. Azt látom, hogy ha nem is azonnal, de a tavalyi végzett tanulókról tudok egyébként most a legfrissebb információkat, mindnyájuk elhelyezkedett már a munka a szakmájába, itt a kollégáknál, vagy a környéken, vagy külföldön, ami ugye sajnos nem ritka most már. A Tolna megyei foglalkoztatási paktumban résztvevők Dombováron tartottak pályaorientációs napot. Varga Stadler Gábor, a Tolna megyei térségfejlesztési non-profit Kft. Vezetője azt mondja, nagyon fontos, hogy megfelelő ismereteket kapjanak a gyerekek a szakképzésről, különösen a kormányzat frissen meghozott a képzés egész rendszerét érintő döntéseit követően. A mai fórumnak is az a jelentőség, hogy általánosságban szeretnénk visszaadni a partnereinkkel együtt, a konzorció partnereinkkel együtt a kormány elhatározásának megfelelően is a szakmák becsületét, megbecsülését, és egy olyan életpályát biztosítani a fiataloknak ezeken a szakmákon keresztül, amelyet örömmel végeznek, kiteljesülnek, és hát gyakorlatilag az életük végéig biztosít számukra megfelelő megélhetést és perspektívát. Dömötör Csaba a konzorciumban résztvevő Szekszárdi Szakképzési Centrum kancellária azt mondja, különösen a felnőtt képzések területén rugalmasan tudnak a térségi gazdasági igényekhez igazodni. Összességében egy sokkal rövidebb idő alatt egy sokkal rugalmasabb rendszerben tudunk az igényekhez igazodni. A Szakképzési Centrum tagintézményei felnőtt képzési tevékenységet is végeznek, ezt nyilván piaci alapon tudjuk végezni, és van egy felnőtt oktatási részünk is, ami a második szakképesítés ingyenessége révén iskolai rendszerű, de ott is tudunk olyan rugalmas iskolaszervezési utakat kínálni, ami nem két éves vagy három éves képzési ciklusokat hoz magával, hanem egy ennél sokkal rövidebb idejű képzést. A szakemberek véleménye szerint a 7.-8. osztályosok körében egyre többen választják a szakmaszerző képzéseket is biztosító középiskolákat. Így várhatóan a jövőben is lesz kellő tanulója a képzőhelyeknek.
Egyedi tervezésű okos bútort nyertek a szekszárdi első Béla gimnázium diákjai az MVM pályázatán. A gyerekeknek azt kellett bemutatniuk, miért is lenne nekik igazán hasznos a különleges építmény. A pályázati lehetőség hallatán a szekszárdi gimnázium három diákja azonnal összefogott. Mindenki mutat egy királyjelet! Rákóczi Ferivel, az ismert rádiós műsorvezetővel együtt próbálták ki először a gyerekek az MVM pályázatán nyert okos bútort a szekszárdi első Béla gimnázium udvarán. A kemény fából készült, fedett, így esőben is használható, padokkal felszerelt, napelemmel működő bútor nem csak világít, de mobiltelefont is lehet vele tölteni. Az ergonomikus okosbútorokra az ország iskolái és egyetemei pályázhattak. A szekszárdi gimnáziumból egy ott tanuló diáklánynak jutott eszébe, hogy megpróbálja megszerezni az iskolájának a bútort. A feladat az volt, hogy levélben foglalja össze, miért lenne nekik igazán hasznos a berendezés. Megírtuk ezt a pályázatot, amit beadtunk az igazgatónőnek, ő pedig nagyon nagy örömmel fogadta tőlünk ezt a kis fogalmazást. A pályázat összeállításában két másik diák is segített Lucának. Egyikőjük az itteni kollégiumban lakik. Azt mondja, ő különösen örül az okosbútornak, mert még másoknál is több időt tölt az iskola falai között. Mivel sok tanuló kollégista, ott is körbe lett kérdezve, hogy ki az, aki örülne egy ilyennek. És nagyon sokan azt mondták, hogy örülnének neki, mert a szünetben, amíg kijöhetünk, le tudnának ülni, beszélgetni, telefont tölteni, és valahogy talán jobban építenek kapcsolatokat a diákok között. A három lány felosztotta egymás között az okosbútor megszerzéséért végzett munkát. Volt, aki az ötletekért felelt, és volt, aki a szöveg megírását és stilizálását vállalta. Már az elején, amikor a magyar tanárom behozta ezt a pályázatot, én nagyon megörültem a lehetőségnek, és azt gondoltam, hogy én mindenképpen élni szeretnék ezzel, mert hát ki ne örülne egy ilyen gyönyörű bútornak az iskola udvarára, és már hazamentem, és egyből elkezdtem írni a pályázatot, és teljesen belemerültem ebbe a témába. Összesen az ország négy iskolájába került most okosbútor. Tolna megyéből kizárólag a szekszárdi első Béla gimnázium diákjai használhatják a berendezést minden nap. Jó hírekről számolt be a TEIT. A 2019-es év végéhez közeledve mozgalmas heteken vannak túl, amiről a közmeghallgatással egybekötött ülésen számolt be a társulás Kalocsán. Nem csak az idei év zárására készülnek, hanem a jövő év munkáit is előkészítik. Kalocsán tartott ülésen közmeghallgatásra is lehetőséget adott a TEIT, amelynek keretében az RHK Kft. Üzemvezetője Bara László előadásában hallgathatták meg a jelenlévők a kiégett kazeták átmeneti tárolójának idei évben történt főbb eseményeit és a 2020-ra tervezett feladatokat. A pénzügyi bizottság tájékoztatást adott az aktuális kérdésekről, továbbá a jövő évi feladataikról is egyeztettek a települések. A lakosságnak a bevonása az nagyon-nagyon fontos, mindent az atomenergiának a hasznosításával, illetve ennek az ellenőrzésével és információ átadással, és ezt szeretnénk egy kicsit aktívabbá tenni, hogy a lakosságnak minél szélesebb körű legyen az információja, és minél többet tudjunk meg mind a társulásunkról, mind az atomenergiának a környezetbarát hasznosításáról és az ezzel kapcsolatos kérdésekről. A TEI több nemzetközi eseményen is részt vett. A Pécsen tartott Atomeco fórumot követően a GMF Helsinki-ben tartott tisztújító ülésén képviseltette magát, ahonnan jó hírekkel tértek haza, hiszen Dohóczky Csaba alelnöki pozícióját megerősítették, így a magyar jelenlét továbbra is kiemelkedő a szervezetben. Ezen túl sikernek értékelik, hogy a TEIT közbenjárásával az orosz atomerőművek körüli települések társulását is tagokká fogadta a GMF nemzetközi szervezete. Ezt követően egy szakmai fórumot szerveztek a résztvevőknek, ahol Kyotóban lettünk részt, ahol az okiotói látogatóközpontban láttak vendégül bennünket, ott elmondtak egy-két szakmai tanácsot, hogyan tájékoztatják a diákokat az egészen legkisebbektől, egészen azokat az embereket, akik szakmai szempontból kötődnek a nukleáris létesítményekhez. Az idei évben még egy belföldi tanulmányúton vesz részt a társulás. Regionális híreinkkel folytatjuk a híradót. Mintegy 3 millió forintot lopott egy pécsi bankból. Egy 60 éves férfit keres a rendőrség. Jól vizsgázott a jégkár elhárító rendszer, milliárdos károkat sikerült megelőzni. Vereséggel is csoportkörben, az EHF kupa főtáblájára került a Siófok KC.
Még keresi a rendőrség azt a férfit, aki november 19-én kirabolt egy pécsi bankfiókot. A gyanúsított egy a Komlói úton lévő pénzintézetbe ment be, ahonnan információink szerint mintegy 3 millió forinttal a zsebében távozott. Az egyenruhások helyszínelést végeztek az épületben, valamint a Pécsről kifelé haradó forgalmat is ellenőrizték. Egyelőre nincs pontos személyleírás, a férfi ugyanis arcát eltakarva lépett a bankfiókba. Egy férfi egy zöld szájmaszkban bement a pénzintézetbe, majd lerakott az asztalra egy papírdarabot, amelyre az volt írva, hogy fegyver van nála és követeli a pénzt. Miután a pénzt megkapta, elmenekült a helyszínről, az eset során nem sérült meg senki. Az elkövető felkutatása folyamatban van, a férfi feltehetőleg 60-65 év körüli és félhetően sántít. Nem követte el a terhére rót cselekményt, ezt mondta az a nő, akinek ügyét kedden tárgyalták a pécsi törvényszéken. A vád szerint a magyar mecskei asszony titkolt terhessége után megszülte kisfiát, a csecsemő azonban pár órán belül meghalt. A nő ekkor a gyermek testét zacskóba csomagolta és egy cipős dobozban az egyik szekrény polcára tette. A vádlott állítja, hogy nem emlékszik a történtekre. Becsomagolta egy ilyen zacskóba, berakta egy ilyen cipős dobozba a szekrénybe és sorsára hagyta. A vád szerint így ölte meg újszülött gyermekét az a nő, akinek ügyében kedden kezdték meg a bizonyítási eljárást a pécsi törvényszéken. A nyomozási szakaszban a magyar mecskei asszony azt mondta, megértette, de nem ismeri be a cselekmény elkövetését, azaz az emberölést. A vádirat szerint a nő családja előtt is titkolta terhességét, ugyanis párjával megegyeztek, hogy nem vállalnak gyermeket. A vádlott azonban világra hozta kisfiát, aki néhány órán belül belehalt az ellátatlanságba. Nagyon sokszor éreztem, hogy az ideg összeroppanás szélén állok. Mondta a vádlott, amikor arról beszélt a bíróságnak, mennyire megviseli a tudat, hogy a most 12 éves lánya értelmi fogyatékos. A nő úgy fogalmazott, a mai napig nem tudja ezt a tényt feldolgozni, családja és párja pedig nem nyújtottak neki segítséget. A viselkedését a mai napig nem tudom kordába tartani. Agresszív, tépi a haját, kiabál, ütögeti magát, engem üt, bánt, csapkod mindent, tehát vannak dührohamai. Nem tudom a pillanatot, hogy mikor tör ki. Erre alapozva genetikai vizsgálatot végeztek a nőn és kislányán. A szakértők megállapították, hogy a közepesen súlyos fogyatékkal élő gyermek édesanyjától örökölte betegségét. Azonban azt, hogy a vádlott elméje emiatt lehetette olyan állapotban, hogy nem ismerte fel tettét a szülés után, nem tudták bebizonyítani. A nő továbbra is azt állítja, nem emlékszik a történtekre. Csak a hasfejesre emlékszem. Azt követően mire emlékszik meg? Semmire. Semmire. Mi a következő emléképe? A következő, hogy fekszem a fürdőszoba kövön, mikor a párom hívta a mentőt. Az asszony ugyanis vérmérgezést kapott a szülés után, ezért hívott a párja mentőt, ám a vádirat szerint ez egy nappal az eset után történt. A szakértők és a tanúk kihallgatása után a bíróság újabb tárgyalást rendelt el, a szakvélemények alapján még hosszas bizonyítási folyamatra lesz szükség. Több milliárd forintos kárt sikerült megelőzni a mezőgazdaságban a jégkármérséklő rendszernek köszönhetően. Az Agrárkamara által üzemeltetett berendezés már második éve nyújt védelmet a gazdáknak. A legmodernebb és leghatékonyabb talajgenerátoros eszköz jelentősen képes csökkenteni a lehulló jég nagyságát. Az április közepétől szeptember végéig tartó védekezési szezonban országosan 101 napon kaptak riasztást a generátorkezelők. A Nemzeti Agrárgazdasági Kamara készítette elő, és 2018. május 1-e óta üzemelteti az országos lefedettséget biztosító jégkármérséklő rendszert, amely dunántúli tapasztalatok alapján is működik. Az elmúlt közel 20 évben itt dél-dunántúlon Somogytón a Baranya megyében már működött egy ilyen rendszer jó eredménnyel, és az országos lefedettség ez hát alátámasztja azokat az eredményeket, amiket itt szereztünk. Idén több milliárd forintos kárt sikerült megelőzni a mezőgazdaságban a jégkármérséklő rendszernek köszönhetően. A jégkár aránya az összes bejelentett mezőgazdasági káron belül 2018-ban és 2019-ben 13% alatt maradt, amíg a 2015-2017-es átlag 32% felett volt. Korábban volt olyan év, hogy az összes kárnak több mint 80%-át a jégkár okozta. Ez egy nagyon tetemes összeg, de egy átlagos évben is megítélésem szerint védekezés nélkül akár 60-70 milliárd forintot is elérhet csak a jégeső kár. És ezt ha
ha csak 50%-ban tudjuk, 50-60%-ban tudjuk mérsékelni. A számítások azt mutatják, hogy 2018-ban, 2019-ben, amikor már működött a rendszer, akkor legalább 60%-kal kevesebb volt a jég okozta kár a mezőgazdaságban, mint azt megelőzően. Somogy megyében 63 talajgenerátor működik, ebből 4 automata, 59 pedig manuális. Idén a megyében 55 napon kellett bekapcsolni a rendszert. A csúcs tartó borsodabói Zemplén megye, ahol 447 órát üzemelt az országos jégkármérséklő rendszer. A gazdálkodók idén 37 ezer hektára jelentettek be jégkárt, ez nagyjából a fele a 2017-es utolsó országos védekezés nélkül töltött év értékének. Merre tovább az általános iskola, vagy éppen a középiskola elvégzése után, szakmatanulás vagy felsőoktatás? Ezekben a kérdésekben akar segíteni a Baranya megyei kormányhivatal a Pécsi Tudásközpontba szervezett pályaválasztási kiállításával. Érdekes bemutatókkal, különleges élettörténetekkel próbáltak válaszokat találni a fiatalokkal együtt, hogy merre érdemes elindulniuk. Az egészségügyi szakmákat mutatták be ennél a standnál a Pécsi Tudásközpontban kedden, illetve egyedi szolgáltatással is várták az érdeklődőket. A kar, a kéz, illetve hát inkább a férfiaknak itt, amennyire vetközni tudnak, a nyakváll masszázsát vállaltuk be. Most úgy látom, hogy ez azért népszerű lett, mert többen jelentkeztek a masszázsra. A másik terület ugye az elsősegély, amit szintén látványos, és többen ki is próbálták, mivel ugye az autóvezetéshez is kell az újraélesztés. Felnőtt betegápoló, csecsemés, gyermekápoló, mentőápoló, ezekről a szakmákról tudhattak meg itt információkat. Egy másik helyen ételeket kaptak a látogatók. Mi a Zsolnai Szakgimnáziumból jöttünk, és egy kis ételválasztékkal készültünk a vendégeinknek. Készítettünk ircemell salátát, ő rajta vannak kenyérkrutonok, ő pedig egy Thermomixben itt helyben készült, sütött a krémleves tejszínhabbal és kolbászmorzsával. Népszerűek a vendéglátóipari szakmák, sok fiatal érdeklődött, mondja a szakoktató. Ezt mondja a cukrászatról, főzésről Szabó Réka Kata, aki német nyelvtanárként végzett az egyetemen. Most egy főzőiskola tulajdonosa. Ez volt az álma. Az ő példáját is megismerhették a fiatalok a pályaválasztási rendezvényen, és tanácsot kaphattak tőle. Mindenképpen kövessék azt, amit belül éreznek, és aztán, ha az élet úgy hozza, hogy mégsem az lesz az ő sorsuk, vagy az ő világuk, akkor nyugodtan, bátran változtassanak, mindig van lehetőség arra, hogy módosítsák a pályájuk, és soha semmi nem vész kárba. Én is azt mondom, hogy az az 5 év, amit az egyetemen tanári pályára készülve eltöltöttem, határozottan nem volt hiába való. A megyei kormányhivatal szervezte a pályaválasztási kiállítást. Most ez már hagyományos, hogy ezen a novemberi héten a foglalkoztatás, a szakmakeresés, a pályaválasztás áll a fókuszban itt a Baranya megyei kormányhivatal tekintetében. Általános iskolásokat, középiskolásokat, pályaelhagyókat, pályaválasztókat, mindenki, aki egyébként a jövőjét keresi, ezen a 3 napon lehetőséget próbálunk nekik teremteni arra, hogy ismerkedjenek. Ismerkedjenek a szakmákkal, ismerkedjenek a képzőkkel, ismerkedjenek a lehetőséggel. A Pécs-Baranyai Kereskedelmi és Iparkamara az IT&T elnevezésű pályaorientációs rendezvényét hozta el az eseményre. Ennek a célja az, hogy a helyi fiatalokat így az IT-s pályák felé tereljük. A Kamarai IT Bizottságnak a szívügye, hogy minél több gyerek tanuljon tovább ezen a pályán, mivel itt Pécset rengeteg olyan cég van, akik várják ezeket a munkaerőket igazából, viszont azt tapasztaljuk, hogy nem mindig tudják, hogy miről van szó, hogy egy IT-s pálya az mit is jelent, ezért szeretnénk őket ilyen interaktív, érdekes előadásokkal közelebb hozni magához, az IT-hoz. Hétfőn az általános iskolásokat várták a kormányhivatal szervezte pályaválasztási napra, kedden a középiskolásokat. Közel 2000 fiatal érkezett a 2 nap alatt. 5 góllal kapott ki a Siófoki kézilabdaklub a hétvégén a Nant csapatától. A korábbi meccsen megszerzett előny viszont elég volt, így a Siófok idén is ott lesz az EHF kupa főtábláján.
Ütemtelen játékkal indult a hétvégén Nantes elleni mérkőzés, ahol párducok nem igazán tudtak felpörögni. Ennek ellenére, illetve Szikora védéseinek köszönhetően nem sokkal a félidő előtt 15-10-re is vezettek a hazaiak. Ekkor összesítésben 13 gólos volt a siófokiak előnye. Hogy éreztük azt, hogy ebbe a Nantesban sokkal több erő van, a második félidőre nyilvánvalóan úgy jöttek ki, hogy nekik nem nagyon volt mit veszíteni, vagy veszíteni valójuk, úgyhogy ránk rohantak, és ebből nagyon sok olyan gólt kaptunk, amit azt gondolom, hogy amire készültünk, és el is tudtuk volna kerülni, nem voltunk fejbe már annyira fókuszban. A fordulás után 16-16-nál volt újra egyenlő az állás, ekkor Ellen Heine csapata egy 6-1-es szériát futott. A Nantes vezetést is átvette, a két csapat pedig sokáig fejm-fej mellett haladt. Az utolsó 10 perc aztán kritikusra sikerült. A felemás mérkőzésen nem unatkozott a közönség, hiszen a két csapat megküzdött a pontokért. A Franciaországban megszerzett előny azonban kitartott, így a Siófok KC 2020-ban is ott lesz az EHF Kupa főtábláján. És végül nézzük, miről szólt ma a híradó. Kórház átalakítások? A minisztérium cáfol. Gyalogos gázolás. Ősszel még körültekintőbbnek kell lenni a zebrák környékén. Szakképzés. Egyre többen választják a szakmatanulást az érettségi mellé. Okos bútor. Különleges nyeremény érkezett a Szekszárdi gimnáziumba. Csütörtökön előreláthatólag felszakadozik a felhőzet, és több-kevesebb időre kisüthet a nap. Késő délután este azonban ismét záporok, zivatarok alakulhatnak ki. Mára köszönöm figyelmüket, friss hírekkel legközelebb csütörtök este jelentkezünk. Viszontlátásra!